25 évet töltött az öttusa világában a 32 éves Kovács Sarolta, aki egyéniben egyszeres, csapatban háromszoros, váltóban pedig kétszeres VB győztes, ezen kívül négyszeres Európa-bajnok. A sportoló 2023 év végén írt levelet a Magyar Szövetségnek, amelyben bejelentette visszavonulását. Nagyon szerencsésnek mondhatom magam, de a világ legnagyobb csodáját kaptam, hogy édesanyja lehettem. Így a sport egy kicsit háttérbe szorult, úgyhogy mérlegelnem kellett, eldöntöttem. Kicsit örlöttem már, hogy mi legyen, hogy legyen, de amint kimondtam, tényleg egy ilyen jó érzés volt, és tényleg egy ilyen kerek egész ez az egész. A csúcson hagytam abba szerintem. Nagyon jó érzésekkel vonultam vissza, és nem megyek távol az ötösától, ez is biztos. Az összesen 26 érmet szerző egykori versenyző a továbbiakban lövőedzőként dolgozik klubjánál, a Volánfehérvárnál, ahol utánpótláskorú versenyzőkkel foglalkozik. Kérdésünkre Saci azt is elárulta, ha bár a párizsi olimpián a kora miatt talán még indulhatott volna, nincs hiányérzete. A férjem mondta, hogy szeretett volna azért megnézni, vagy a babával kijönni, szurkolni, ez egy nagyon-nagyon nagy dolog lett volna, és hatalmas érzés. De én úgy éreztem, hogy eljött az én pillanatom. Tényleg nagyon-nagyon sokat kaptam a sporttól, el sem tudom mondani, hogy mennyi mindent kaptam, nagyon sokat tanultam, nagyon sokat láttam, nagyon sok helyre eljutottam, úgyhogy tényleg annyira sok pozitív dolgot kaptam, hogy nagyon szerencsés ember vagyok. Kovács Sarolta sportolói teljesítményét a város is elismerte. 2023. augusztus 20-án vehette át a Székesfehérvár díszpolgára címet. Nemrég a köztévé egyik sportos viadalán is megmérettette magát a fehérvári bajnok. Társával Vigvári Vendel vízilabdázó világbajnokkal egy győztes elődöntő után szoros versenyben a második helyezést érték el. Az öttusázó ezzel a versennyel búcsúzott az élsporttól.